A kérdés, amit keresünk, ennek a fának itt, hol van az árnyéka, Laci? Hol van ennek a fának az árnyéka? Hát csak is itt. Ennek. Akkor onnét, arra. Arra? Arra. Laci, még egyszer mondom, ennek, amit itt mutatok fát, Igen. ennek hol van az árnyéka? Hát onnét süt a nap, akkor csak arra lehet az árnyék. Nem? De hol keressem, akkor azt mond. Meglátom. Nincs meg? Nincs. Valahol itt kell neki lenni. Nem? Nem. Hát a te árnyékod hol van? Itt. Akkor ennek a fának hol az árnyéka? Akkor erre. Akkor itt az árnyéka. Hol? Itt. Körülbelül? Körülbelül. Körülbelül ott van? Körülbelül. Te szerinted? Én szerintem. Na, Hát én szerintem is valahol ott van. De tedd oda azt a botot, ahol szerinted van ennek a fának az árnyéka. Szerinted ott lesz? itt. Itt van a izé, Mi? a sötétség. Hol? Hát beszarok neked. Na, már egyre jobb. Na, mit találtál, te fiú? Na megvan. Megvan! Hát bazd meg, nem vagy egy agysebész.